Cilla, akit igazából Cecíliának hívnak, néha olyan ugye. Néha helyes, néha egész jól ki lehet vele jönni, és néha kis delús hozzám képest. Mit gondolsz rólam? Kérdeztem egyszer Cillát. Tudjátok, mit felelt? Ezt. Néha olyan ugye vagy, néha helyes, néha egész jól ki lehet vele jönni, és néha kis delús vagy hozzám képest. Van, aki fél a sötéttől, én nem. Oda teszem az ágyam mellé az ecsetet és a festékes dobozt, hajnalig kifestem vele az egész éjszakát. Én mindig először megszabadom a könyveket, beszívom a képeket és a betűket, aztán úgy érzem, én vagyok a mester és a könyv, az olvasó. Számtamban nem vagyok gyenge, és azt hiszem, amiértem menne. Az algebra nehéz, jó, a matek elmész. A törit nagyon élvezem, csak nem teszem fel a kezem. A nyelvtant is szoroljuk ide. Idegesítőzik. Földrajzból pikkel a tanár, nem tudja, hol van a határ. Hol az én olvasnom? Csinálják mások, én vagyok. Én ebben aktív vagyok, bár kottát meg nem olvasok. Szerelmes pár hogyan lesznek, kik egymásból beleesnek? Hogyha esnek, hová érnek? Kimásznak, vagy beleférnek? Ha örülnek, miért sírnak? Leveleket minek írnak? Egyáltalán
Minek nekem az a titkos, nem serelem. Jaj, ha egyszer nem figyelek, biztos én is beleszek. Az a kettő egymás mellett mindig ott van. Gyere meg, bújj hozzám, és ne szégyelj veled. Van hozzá között, mit csinálok, és hogy mit gondolok. Van hozzá között, mit csinálsz, és hogy mit gondolsz. Van közünk egymáshoz, hozzám, hozzád, mindenkihez, aki véletlenül épp itt él, épp most, és aki múlik, hogy mi lesz a világból. Van közünk egymáshoz, talán igen.
nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek és megnéztétek ezt a műsort. Reméljük, hogy tetszett és azt hallottátok, amit amúgy is tudtatok, hogy hogyan gondolkodnak és éreznek a gyerekek rólunk felnőttekről, egymásról, talán már egy picikét a szerelemről is. Örülünk, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen.